A nyíregyházi botanikus kertben virágzik a mogyoró, az éger és a tiszafélék, de hamarosan a kőr is, pollenje is a levegőbe kerülhet. Az Országos Meteorológiai Szolgálat honlapján folyamatosan nyomon követhetik a légúti allergiások a pollenszóródást, annak időtartamát és intenzitását is. A magyar lakosság körében egyre több az allergiás beteg, a légúti allergiások száma is növekszik, fontos kivizsgáltatni, mert az egyszerűnek tűnő szélanáthának is lehetnek társult betegségei, ilyen például az asztma, az ekcéma és egyes szembetegségek. A szénanátha csak az első jel, hívta fel a figyelmet 35 perc című műsorunkban a pulmonológus. Az allergiának a jellemzője, hogy a szénanáthánál maradjunk most csak, az, hogy megduzzadnak a nyálkahártyák, orrnyálkahártya, alacszüregnek a nyálkahártyái megduzzadnak, akkor a szem kötőhártya gyulladásba kerül, autoimmun gyulladás, de ezt követi aztán a felülfertőződés, akkor már bakteriális fertőződés alakul ki, ugyanígy orrmelléküreg gyulladás is bakteriális eredetű lesz, és ezek veszélyesek. Ezek már még nagyobb szövődményekkel, még súlyosabb szövődményekkel járhatnak. Tehát ezeket mindenképp meg kell előzni azzal, hogy az illető, aki panaszos, elmegy az orvoshoz. Nagyon sokszor találkozok olyan pácienssel, aki apró köhétcseréssel jön el, és a végén kiderül nem csak, hogy allergiás, hanem még azt is kiderítjük, hogy aszmás. Dr. Szabó Péter elmondta, feltételezhetően a népesség 10%-a szenved légúti allergiában. Évente 20-25 ezer új allergiást fedeznek fel, de az úgynevezett tünetesek, akiket nem vizsgáltak ki, ettől jóval több is lehet. Az allergia elleni gyógyszereket már a házi orvos is felírhatja, nem szakorvos kötelezett. Az allergia nem gyógyítható, de kezelhető, illetve azok számára, akiknek nem halmozott, hanem csak egyféle allergiájuk van, az immunterápia is ajánlott.